Ez a konyhai méretű daráló ideális választás azoknak, akik frissen darált alapanyagokkal szeretnének dolgozni. Könnyen elfér az asztalon, használata pedig egyszerű. Búza, kukorica, rizs vagy más gabonát darálhatóak vele. Mi daráltunk vele fűszerpaprikát és csalánt is. De nagyon fontos, hogy az alapanyagok nagyon szárazak legyenek, mert amikor először daráltunk csalánt, és nem volt igazán kiszáradva, akkor egy kis része felkenődött a daráló falára. Működés közben elég hangos, de cserébe könnyű tisztítani. A darálás után szükséges rostálni, és amíg megmaradt szemeket vissza kell tenni egy újabb körre.